Na sziasztok! Ebben a mai anyagban átvesszük lépésről lépésre az egyház tanítását a háborúról és a békéről, ami lássuk be elég összetett téma. De a cél az, hogy a végére minden a helyére kerüljön, és magabiztosan menjetek neki a dolgozatnak. Kezdjük is rögtön a legkeményebb kérdéssel, ami évszázadok óta foglalkoztatja a gondolkodókat. Tulajdonképpen minden, amiről beszélni fogunk, valahogy ehhez a kérdéshez kapcsolódik. Oké, akkor nézzük is meg a mai úti tervünket. Végigkövetjük ennek a tanításnak a fejlődését egészen az ősi szövegektől napjaink modern kihívásaig. Rendben, vágjunk is bele, repüljünk vissza az időben egészen a bibliai alapokig, mert itt van elrejtve egy nagyon érdekes, mondhatni feszültséggel teli kettősség. Na és itt van rögtön az, amiről beszéltem. Az Ószövetségben azt látjuk, hogy a háborúk, a csaták, azok sokszor Isten tervének a részei. Ezzel szemben lapozunk egyet az Új Szövetségbe, és mit olvasunk? Jézus radikálisan a békéről beszél, a bosszú elvetéséről, a másik orca odatartásáról. Hogy is van ez akkor? És akkor itt van ez a híres és nagyon erőteljes mondat, amit Jézus Péternek mond. Ezzel azt hiszem elég egyértelművé teszi az álláspontját a személyes erőszakról. Az ő útja nem a kard útja. Jó, de mi történik, amikor egy vallás intézményesül, sőt, a római birodalom részévé válik? Hirtelen már nem lehetett csak annyit mondani, hogy ne harcolj. Az egyháznak szüksége lett egy gyakorlati keretrendszerre, ami segít eligazodni, hogy mikor, ha egyáltalán, lehet megengedhető a háború. És itt jön a képbe az igazságos háború elmélete. De figyelem, és ez nagyon fontos, nehogy félreértsétek, a célja nem a háború bátorítása volt. Épp ellenkezőleg, szigorúan korlátozni akarta, hogy mikor lelek egyáltalán fegyvert fogni. Na, ez az a lista, amit tuti, hogy tudnotok kell a dolgozatra. Ez egyfajta erkölcsi ellenőrző lista. Vegyük végig őket. Először is csak törvényes hatalom indíthatja. Kell egy igazságos ok, mondjuk az ártatlanok védelme. A helyes szándék a béke kell, hogy legyen, nem a bosszú. Csak és kizárólag végső eszközként jöhet szóba. És végül az arányosság elve nem okozhat nagyobb kárt, mint amit meg akar oldani. A lényeg, és ezt jegyezzétek meg, egy háború csak akkor lehet igazságos, ha mind az 5 feltétel egyszerre teljesül. És akkor ugorjunk egy hatalmasat az időben. Jön a 20. század a maga világháborúival és az atomfegyver feltalálásával, ami mindent, de tényleg mindent átírt. Ugye emlékeztek még az előző pontra, az arányosságra? Na most gondoljatok bele, az atombomba korában hogyan lehet erről beszélni? Milyen arányosságról van szó, amikor egyetlen fegyver elpusztíthat egy egész országot, és nagyobb kárt okoz, mint bármi, amit meg akart akadályozni? Ez az elv egyszerűen értelmezhetetlenné vált. És pontosan erre a felismerésre reagáltak a 20. századi pápák. Egyre hangosabban és egyre erőteljesebben ítélték el a háborút. Nézzétek meg ezt az idővonalat, nagyon beszédes. Látjátok, hogyan erősödik az üzenet? 15. Benedek az első világháborút még értelmetlen mészárlásnak nevezte. Aztán 23. János már arról ír, hogy az atomkorban a háború nem racionális. És Ferenc pápa 2020-ban már odáig jut, hogy gyakorlatilag lehetetlennek tartja az igazságos háborút. A következtetés világos. A modern korban a háború a probléma, nem pedig a megoldás. Oké, de akkor itt jön a nagy de. Ha a háború már nem lehet igazságos, akkor most mit csináljunk, ha ártatlan embereket támadnak meg? Tétlenül nézzük. Ez a mai kor nagy dilemmája. És itt feszül egymásnak 2 gondolat a modern katolikus gondolkodáson belül. Egyrészt a pacifizmus, ami minden erőszakot elutasít. Másrészt a jogos önvédelem elve, ami szerint egy államnak kötelessége megvédeni a polgárait. Hogyan lehet ezt a kettőt összeegyeztetni? Szóval a tanítás nem hagyja ennyiben a dolgot, hanem próbál egyensúlyozni. Elismeri, hogy a pacifizmus is veszélyes lehet, ha magára hagyja a gyengéket. És elismeri a kormányok felelősségét is. A lényeg, amit a dolgozatban is érdemes hangsúlyozni, hogy erre nincsenek egyszerű fekete-fehér válaszok. És a végére egy nagyon fontos definíció, ami a dolgozatban is jól jöhet. A béke, ahogy az egyház tanítja, nem csak annyi, hogy épp nincs lövöldözés. Annál sokkal több. Egy aktív, igazságosságra épülő rend, amit folyamatosan építeni kell. És ezzel a gondolattal zárjuk. A tanítás végül is visszakanyarodik hozzánk, hozzátok.
Mert az igazságos világot, a békét nem csak a nagy politikusok építik, hanem mi magunk is minden nap. Gondoljatok bele, mit jelent ez a ti életetekben, az iskolában, a barátaitok között. Ez a kérdés nem csak a dolgozatban lehet fontos, hanem talán az egész életetekben.